Köszönöm a telefonja. Ó, diszkóra fogjuk nyomni. Az ekét, igen. Arra van állítva? Arra. Jó. És fény van benne. Azért szörnyű, amit mutat. Nézd! Nézd a számot? Vagy csak a letek? De annyira rossz? Ne, 24 liter. Azért mondom ezeket annyira rossz. És a szörnyű az, hogy a valóságban is ennyi szavajgat kincsanak. Ja. És hogy tudod, lehet, hogy összekisztettek. Nézd meg hátra is szívesen. Kirakta jó. Mondod, hogy 30 liter alatt van. 800-900 liter. Ez leszámolja akárhogy, hogy nem érkezik, hogy ebből még le kell számolni. Milyen fordulattal megyünk? Fordulat az Slipcsúszás, az 7-8 lóri. 9%-os slippel megyünk be ezen. azt mondom. 9%-os slip, és itt van 22-23 literes fogyasztás. Na ezt nézze meg, aki akarja. Így van. Na tedd fel nyugodtan a YouTube-ra. Ha megpróbálom mindenféleképpen... Kikapcsolod, Én akkor tudom, hogy hogy akkor átteszem a fordulatra. Nyugodtan csinálhatod. Csak siess, mert... 4600. Csak ott benne tükröződik a fényképezőnek a izéje. Ki lehet ezt venni?